Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az Ex-el, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál. Nézzük, mi a helyzet az Ex-el, ez itt a kérdés. Mi van vele most, mit lehet tudni róla? Hát láthatóan azon agyal, hogy mi történt a múltban. Hogy változott meg a múlt? És van a szívének kedves személy, aki roppant értékes a számára. Tehát, hogy így a múlt változásai, hogy hogyan alakul át, és a gondolataiban pedig ott van még valaki más. Hogy ez te vagy-e, majd mindjárt elkérdezünk, de megnézzük, hogy mit jelent itt a halál. Az ő gondolataiban mit jelent itt a halál? Hát a vágyait illetően érzi úgy, hogy ő neki föl kell adni mindent. Hogy minden vágyátról le kell mondania, ezt nagyon nehezen teszi, nagyon rosszul éli meg, de minden múltbeli vágyát úgy éli meg, hogy ez vége, nincs több, nem lehet. Abból már nem lesz semmi. Na nézzük még az ajándékot. Itt a múltban, igen. Hát annak ellenére, vagyis hogy pont ezért, mert hogy úgy érzi, hogy a vágyát azt föl kell adni, azt is élheti meg, hogy neki nincs más lehetősége, mint hogy valamiféle függőségekben meneküljön, vagy esetleg, hogy hazugság volt azok a vágy, amit ő a múltban, amire ő vágyott a múltban, azok hazugságok voltak, és akkor ezt kellene megváltoztatni. Minden esetre ennek a megváltoztatását ezt így nagyon-nagyon-nagyon akarja, és ezen gondolkodik, hogy hogyan csinálja. És akkor nézzük itt a szerelmes nőt, hogy ő vele kapcsolatban mi az, amit ő itten gondol. Lehetséges, hogy ez mégiscsak rólad szól, mert olyan, mintha azt gondolja, hogy ez a személy, aki neki nagyon-nagyon kedves, az talán a félelmek, a féltékenységtől vezérelve olyanokat mondott vagy tett, hogy a különvállás eredményezte, tehát a lelki vagy fizikai eltávolodást eredményezte, és hogy ezen gondolkodik, hogy mi lehetett itt a háttérben, miért csinálta ez a személy, miért mondta azt, miért bizonytalanodott el, miért úgy kommunikál, tehát hogy ilyen tényleg ő benne is ez a nem tudom, hogy miért történtek így a dolgok, ezt az érzést, vagy ezt a gondolatot kelti benne. Na és akkor most megnézzük, hogy tulajdonképpen te vagy-e az a személy, akire itt utalt itt a szerelmes nő lapja. Tehát hogyan gondol, az a kérdésünk, hogy hogyan gondol ez a szeretett ex, hát biztos, hogy valamilyen módon szeretve volt, exként, de lehet, hogy még mindig, szóval ez az ex mit gondol a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? Mit gondol vele kapcsolatban? Itt nagyon azt érzékelem, hogy lehetséges, hogy itt egy hármas kapcsolatról van szó, vagy legalábbis egy olyan helyzetről, amikor ő szíve szerint hátat fordítana egy számára fontos személynek, de mégis a családot nézi, mégis a hétköznapokat figyeli,
és ezért talán nem biztos, hogy hátat fordít, de most akkor itt az özvegyasszonyra kérnék szépen. Igen, és itt lehet, hogy ez a jelenlegi kapcsolata, de az is lehet, hogy ez egy múltbeli kapcsolat, ahol ténylegesen hátat fordított, és akkor csak a jelenlegi szituációjára gondol. Minden esetre, hogy ebben hogy ott van, ahol van jelenleg, amiben nagy szerepe van annak, hogy vagy ha vannak itt gyermekek, annak a kommunikációja, vagy pedig az a szituáció, hogy egy újfajta kommunikációt alkalmaztak vele szemben, mondjuk, hát mondjuk így, hogy megvezették, vagy az óránál fogva vezetik, így is lehet ezt mondani. Na és akkor nézzük a házat. Igen, hát azért ezzel tisztában van, hogy hogy ő ezt a családi gyökereket választja, vagy azt választotta, illetve azokat a hagyományokat, ez azt eredményezi benne, vagy ő nála, hogy azt a fajta találkozást, mint amit mondtam, hogy a hármas kapcsolat esélyeit megvan, tehát vagy a veled való találkozást, azt elveszti, és azok az érzések, amiket ő megmutat, azok hamissá válnak, vagy pedig ennek hatására, hogy nincs vagy nem lehet találkozás, ez ilyen őrült nagyjá és őrült ragaszkodóvá válik ez a szerelemérzés. Mind a kettő lehetséges, tehát hogy ha ő enged az egónak, és akkor ez ugye a nézők többféle variációt megélhetnek, azért mondom el, tehát hogyha enged az egónak, akkor azt mondja, hogy ez nem is volt egy valós érzés, és akkor menjen jobbra, én meg megyek balra. Ha viszont ez egy valóban mély érzés volt, akkor tud őrült nagyjá fokozódni a másik személynek a hiánya. Erre van egy dal, Szécsi Pál énekelte, hogy a távollét volt a címe, és akkor abban van az, hogy a kis tüzeket a távollét kioltja, a nagyokat fellobbantja. Tehát, hogy pontosan így van, amit mondok. Tehát, hogyha valódi szeretet volt, akkor ott őrült nagyjá tudja fokozni a másik személy hiánya ezt az érzést, és ha nem, akkor pedig az ego le tudja róla beszélni, hogy ez nem volt az. De ez csak akkor tudja lebeszélni, hogyha sikeresen, megpróbálja minden esetben, de hogy sikeresen le tudja beszélni, az attól függ, hogy kicsi volt ott az érzés, vagy valódi, vagy milyen érzésekről van szó. Na, de megnézzük, hogy vannak-e érzései ennek az ex-nek a néző iránt. Erre vagyok kíváncsi. Megkérdezzük ezt most, hogy milyen érzései vannak az ex-nek a nézővel kapcsolatban. Hát teljes kétségbeesésben van ez a személy, teljesen. Amióta nem vagytok együtt, azóta félelmei vannak, amiatt, hogy esetleg valami vita volt köztetek, de félelmei vannak amiatt is, hogy hogyan alakul, és ez ilyen nagyon betegessé fokozódik benne, tehát ezek a félelmek, hogy mit csináljon, nem tudja, most beszéljetek-e róla még egyszer, kell erről beszélni, vagy inkább maradjon csendbe, mit kezdjen vele, na nézzük a bírót.
itt megint nagy az utalás a hármas kapcsolat lehetőségére, tehát hogy azért, mert hogy ott van az életében ez ez a személy, és mint mondtam, lehet, hogy gyermek, de az a lényeg, hogy ha nem is gyermekről van szó, akkor a múltnak a megújítása, a múltnak az újraélesztése, és egy jó, szép kapcsolat, tartós kapcsolatnak a kialakítása, tehát az ábrándjaiban még nem adta fel, hogy ő neki egy szép családja lesz, egy szép családi élete lesz, és ez csak ábránd, mert realitás itt legalábbis nem mutatkozik. Na nézzük a féltékenységet. Itt nagyon erős az utalás arra, hogy a függőség, amiben menekült ez a személy, az nagyon káros hatással van rá. Ezt már ő maga is érzékeli, és ez nagyon rombolóra hat, de talán kap hozzá segítséget, de megnézzük még itt a bosszúságot, hogy mi az. Megint az jött ki, hogy korábban volt köztetek vita, és talán téged okol amiatt, hogy aztán már nem találkoztok, hogy már nincs közöttetek kapcsolat, és hogy ezek a nehézségek annak, hogy megéljétek ezt a jó érzést, hogy annak te vagy az oka, de itt arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy például, ha ez tényleg hármas kapcsolatról van szó, az nagyon önző dolog, hogyha ő úgy gondolja, hogy ő benne van egy kapcsolatban, és akkor a harmadik fél annak nincsen joga ahhoz, hogy ő teljes embert akarjon magának. Csak itt önzően arra gondol, hogy az ő szempontjából ő most így nehézségek adódnak, hogy ti találkozzatok, vagy nehézségek adódtak, a múltról beszélek, hogy ti találkozzatok, és hogy ezt ő rosszul éli meg, de azt nem látszik ebből, hogy ő most átgondolta volna, vagy igazából, hogy a te szempontodból, hogy ez rád hogyan hat, hogy te mennyire kiszolgáltatott helyzetben vagy, vagy voltál, hogyha ilyen hármas kapcsolatban voltál, és annak hatására mondtad azt, hogy köszönöm, én ettől többet érek, és én ezt így már tovább nem tudom. Vagy pedig, ha nem, akkor pedig azt a szituációt, tehát hogy a lényeg itt mindenképpen ez, hogy saját magadat részesítetted előnybe vele szemben, és ezt ő nem úgy éli meg, hogy te milyen jó, hogy saját magadat választottad, hanem hogy ő, jaj, szegény, hogy ő mit szenved. És itt neki ebből kellene most egy kicsit kijönni és felállni, mert hogy láthatóan ő szeretné megújítani kettőtök viszonyát, de úgy látom, hogy továbbra is csak úgy, ahogy korábban volt. Tehát mindegy, hogy volt ez korábban, hogy hármas kapcsolat vagy nem. A lényeg az, hogy az ő szempontjából jó legyen, olyan módon szeretné megújítani. És nem abból a szempontból, hogy te ö, ö, jól éld meg ezt az egészet, hogy te mit tudnál profitálni belőle, tehát ő nem arra törekszik, nem a win-win, tehát mindenki nyer a kapcsolatból, törekszik, hanem hogy csak arra, hogy ő nyerjen belőle. És itt lehet, hogy ez volt az oka is annak, hogy külön mentetek, hogy ez is benne volt, de minden esetre azt látom, hogy ő ezen a részen nem változtatott. Ha te igen, akkor ezt nagyon is gratulálok hozzá, nagyon jó,
hogy ilyen lelki erőt volt ezt megtenni, mert mint ahogy az előbb mondtam, ha itt valódi mély érzelmek vannak, akkor arra hatás lesz. Csak ki kell várni türelmesen. Ha meg nem, akkor az a hatás is megérkezik, hogy ő szépen lassan kihátrál, és akkor nem jelentkezik többet, és nem feltételeket ajánl, hogyha megjelentkezik. Mert hogy ha jelentkezik, akkor meg az a lényeg, hogy milyen feltételeket ajánl, hogy ja, továbbra is ugyanúgy, mint régen, akkor azt lehet mondani neki, hogy bocsi, ezt már egyszer lejátszottuk, még egyszer ne játsszuk már le. Ha ígérget fűtfát, nem, bocsi, majd ha már csináltál valamit, ígérgetés az eddig is volt. Tehát, hogy itt nagyon fontos, hogyha te neked egyszer volt már ehhez erőd, hogy ezt megtedd, akkor utána már ne add lejjebb, mert aztán utána sokkal nehezebb lesz abból kijönni. Most ez könnyebb, bármennyire nehéznek is tűnik. De itt úgy érzem, hogy ő nem akar egyenlőre a te érdekedben, inkább csak a sajátjában. Bármennyire szeretne is közeledni, itt magadra kell gondolni, illetve úgy gondoljál magadra, hogy ez lesz jó kettőtöknek, mind a kettőtök szempontjából. De megnézzük, hogy mi lesz valójában mindkettőtöknél, tehát hogyan alakul a kapcsolat. Ez a kérdés, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat az ex-szel, mit lehet erről megtudni, hogyan alakul itt ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben, mit lehet tudni erről a kapcsolatról. Hát rengeteget fog gondolkodni rajta, hogy mi volt a múltban, hogy milyen veszteségeket élt meg ő ebben azóta, és hogy ez neki milyen fájdalmat is okoz, és hogy jaj, ő szegény feje. De nézzük akkor a veszteséget. Mert vége lett ennek a nagyon szenvedélyes szerelemnek, ahogy ő megéli, és az egész kiüresedett, és ő annyira szeretné, hogy ez újra megtöltődjön, és újra értékes legyen. Na de megnézzük a szomorúságot, mi ez a fájdalom itten. Viszont hiába, az előbb is azt mondtam, hogy érzékelem, hogy ő újra akarja indítani ezt az egészet, újra szeretné, mert ő nagy hiányt él meg. De pillanatnyilag, megint erről beszélnek itt ezek a lapok, hogy pillanatnyilag ő nem akar változtatni a régi dolgokon, hanem pillanatnyilag legfeljebb egy picivel másabb, vagy egy picivel jobbat tudna felajánlani, de ezt neked kell tudni, hogy mit akarsz ettől a kapcsolattól, ugyanis, mint ahogy elmondtam, ez tőled függ. Hát ha belemész ebbe a picivel jobba, akkor ő megint nyert helyzetben van, és ő nem fog attól a picinél többet változtatni. Tehát ez hiú remény lenne, hogy azon ő változtat. Viszont ha te kitartasz amellett, hogy te sokat akarsz, te sok változást, nagy változásokat akarsz, az lehet, hogy azt eredményezi, hogy akkor nem lesz újrakezdés, és akkor ő kihátrál véglegesen, de azt is eredményezheti, hogy ez őt még inkább arra sarkalja, hogy nagyobb változtatásra is hajlandó legyen. Ebből gondolom, hogy erre van lehetőség, meg ebből. Tehát, hogy ez a 3 lap arra enged következtetni, hogy azért ott ez nagy parázs, ami a mélyben benne van, még ha ő ezzel nincs is tisztában, de először megpróbálja a kicsit. Megpróbálja azt, hogy hát ha elég neked a kicsi ajánlat is,
és úgy jön, hogy akkor csak egy pici változtatással, de ha te nem elégszel meg vele, akkor ez a parázs benne jobban fogja égetni, és akkor utána majd később egy nagyobb ajánlatra is hajlandó lesz, csak jobban kell, hogy égjen és fájjon. És itt is erről van szó, tehát hogy ezt mutatja jelenleg. Úgyhogy erre lehet számítani a következő időszakban ettől a személytől, ettől az ex-től. Én remélem, hogy mindannyian is így átérzitek és megélitek, amit mondok. Kíváncsi vagyok egyébként, mert hogy így valahogy így érzékelem az ő energiáját, mármint ennek az ex-nek az energiáját, és tényleg ez a kicsit csillcsap energiát érzem belőle, tehát hogy ezt most olyan értelemben értem, hogy akinek nem annyira fontos, hogy te hogyan éled meg. Ő neki csak magának az önzését érzékelem, és erre kíváncsi vagyok, hogy ti ezt hogyan látjátok. Köszönöm, hogy megírjátok a kommentbe, köszönöm, hogyha bármilyen reakciót tesztek a kommentbe, vagy lájkoljátok is, esetleg feliratkoztok a csatornára, ha még nem vagytok feliratkozva, mert ezzel tudjátok segíteni azt, hogy én folyamatosan tudjak ilyen videókat készíteni. A leírásban találjátok az elérhetőséget, találjátok azt a tanfolyamot is, amellyel tudlak támogatni benneteket, hogy az önismeret az hogyan tudjátok fejleszteni az önismeretet, hogyan tudjátok azt a magatok belsejét megtalálni, hogyan tudtok kijönni a saját gödrötökből, mi az, amivel szembe kellene nézni. Erre mind jó lehet az, amit itt Lenormand tanfolyamként meghirdettem, és azt is a leírásban megtaláljátok, úgyhogy bátran vágjatok bele. Én szerintem bőven meghozza az árát, hosszú távon biztosan, úgyhogy amíg nem találkozunk, addig pedig mindenkinek minden jót kívánok. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!